Sziasztok! Ebben a videóban cleverbotozni fogunk. A nevem Sly. Hát, kezdjük is. Kezdjünk egy sima hülye. Na, kezdjünk egy sima sziával. Szia, cicám! Hát, ilyenkor láthatok én az arcomat, hogy... Ugye. Szia, mondjuk... Kutyám. Krutyám. Kíváncsi leszek. Kutya? Nem. Macska. Milyen macska? Ne idegeljél. De idegenlek. Ennek mi van? Ennek mi köze hozzá, de most? De ezt értitek? Mert engem már 20 000-szer elfárasztott a haveromnál is, itthon is, többször. Ez így ilyen fáj, még videókban is néztem, hogy a hülye gyerekek így mennyire sötétek, hogy nem mixelik ki, de én meg csak fogtam a hasam, azt röhögtem, na. Akkor milyen nap legyen? Péntek. Ennek mi köze hozzá? Kíváncsi leszek most mit tett be. Mi péntek? Nem? De péntek. A fasz tudja milyen nap van. A fasz. A fasz tudja milyen nap van. Ki tudja? Te? Nem tervezem ma este. Nem tervezem hosszúra videót, egy olyan 5 perc, 6. Engem nagyon leszokott fárasztani az ilyesmi, hogy Cleverbot, hát basszátok meg. De most úgy tényleg. Megpróbálj meg leírni a linket, az oldal linkjét, ahol ez megtalálható. Jön be egy kutya. Na és te... Akkor... Hogy hívnak? Téged hogy hívnak? Hülye? Sly. Hogyha valaki megnézi ezt a videót, lájkoljátok, ha tetszik. A kurva anyádat. Nekem most itt sötét lett, bocsánat, szóval... Hány éves vagy, Laura? Anyád. Ha tetszik a videó, lájkoljátok, én ezt nem a videó végén fogom elmondani. És írjátok le a kommentben még milyen videót szeretnétek látni, mert nekem mint az XP-vel nem igen fog elmenni sok játék. Kemény. Bazd meg. Anyád? De nem tudom mi az. Te robot vagy. Na. Hagyjál már. Nem. Hagylak. Okcs. Nagy hülye. Hány éves vagy? Már megmondtam. Nem? Mikor? Ez hülye, bassz meg! Ez hülye! Mikor megszülettem? Fiú vagy
vagy lány vagy. Jagy, az meg lány vagyok. Oh, sexy. Time. Tine. Oh, Gadi, vagy mi az már? Goodbye. Mit írjak neki? Segítsetek már! Nem tudom. Odaírom neki. Holnap meg fogsz hallani. Kor... Nem délben. Nem az akármi is legyen, a kedvenc filmem, de ezt kérdez te tőled. Oh, mikrofonnal is lehet, az tök állat. Anyád! Engedélyezem. A kurva mocskos köcsög állatodat! Bocsánat a felvillanó reklámokért, azt még nem intéztem meg. Baszd meg! Mit? Akkor maradok a gépelésnél. Fönt vagy Facebookon? Nem, leestem. Na erre mit ír? Ki vagy te? Anyád! Anyád! Anád! Azt a kurva! Rajtam se fog az idő, írni se tudok. 12 éve, 13 évesen. Miért hívnak Daninak? Mert megint a nádat írtam. Anyád, fiú... Mert a fiút szeretett volna. Köcsög. Na, még 3 sort írok neki, ez mentem, mert már így fáj. Igen, a fiúkat szereted. Nem! Nem. Te. Ted a fiúkat. Nem, te szereted a fiúkat. Dehogy is nem. Nem. Ó, hogy ilyenkor nincs kamerám. Én 200. Ezt hogy értsem, bazd meg, hogy 200? Na jó, mindegy, a videónak vége. Ha tetszett a videó, lájkoljátok, ezt videó közben is elmondtam. Én Sly voltam, köszönöm, hogy néztétek, sziasztok!